műsorok videókkal ML2.30 online rádió hallgatás. Napra kész információért iratkozzon fel az ML2 hírlevélre. ML2. 6 óra van. Hírek az ML2 Petőfi Rádióban. Hőségután most viharokra figyelmeztet a meteorológiai szolgálat. Torlódás van a Tompai és a Röszkei határátkelőnél. Szombathelyen 34, Debrecenben 27 fokkal. Napra kissé enyhül a meleg. Jó napot kívánok, Wiesner András vagyok. A hőség miatt még érvényes a piros riasztás. Az Országos Meteorológiai Szolgálat közben a várható heves viharok miatt narancsárga riasztást adott ki a Délalföldre. Jégeső és viharos szél is várható a térségben. A sok napsütés és a földet után így érkezik meg az a hidegfront, amely néhány fokos enyhülést hoz. Az egészségügyi szakemberek szerint a fűtett idő nagy megterhelést jelent a szervezetnek, ezért fontos, hogy sok folyadékot igyunk. Saroló parkolőröket fogtak el a rendőrök a főváros 14. kerületében, közölte a BRFK sajtóügyeletese. A Judit elmondta, a két közterület felügyelő a bírságon felül további pénzt kért egy szabálytalanul parkoló férfitól, aki eközben felhívta a rendőröket. Tőlük azt a tanácsot kapta, hogy adja oda a pénzt, de jegyezze fel a bankjegyek sorszámát. A két parkolóőrt később igazoltatták, zsebeiket átkutatták és megtalálták náluk a bankjegyeket. Állatkínzót vettek őrizetbe a Bács-Kiskun megyei Helvécián. Az 53 éves férfi garázsában 7 3 napos kiskutyát és egy kölyök macskát ütött agyonásóval. Állatkínzás miatt indítottak eljárást ellene. Torlódás van a Tompai határátkelő